És tessék. A legkedvesebb pillanat az volt, amikor a szívet kellett megrajzolni, mert ott nagyon kellett arra koncentrálni, hogy boldoggá szeretném tenni a saját gyerekemet. Jó, gyerekek, ez megvan. A meglepetés modelljei nagyon régóta alapvető részei a lapnak. Tehát a meglepetés olvasói jelentkeznek, és ők lesznek a mi divat, szépség és wellness modelljeink. Soha nem dolgozunk hivatásos modellekkel, hanem ezt a lehetőséget minden olvasónak megadjuk. Tavaly jelentkeztem a magazinban fotózásra, oda behívtak, ott volt is egy fotózás, és most hívtak, hogy reklámfilm érdekelne-e, mert hogy azok a képek jól sikerültek, úgyhogy így jöttem. Amikor nézitek a tulipánt, itt van a tulipánt, nézitek a tulipánt, és utána nagy örömmel ránézel a mamádra, és átölel. Az amatőr az attól amatőr és attól más, mint egy színész, hogy a színész bármilyen szituációt el tud játszani. Az amatőröknél pedig az van, hogy lehet, hogy nagyon jól tud egy adott szituációban egy amatőr mosolyogni, de ha azt kéred tőle, hogy mondjuk sétáljon, akkor lehet, hogy ugyanez az amatőr szereplő sétálni viszont egyáltalán nem tud. Tehát az amatőrnél mindig arra kell figyelni egy amatőr kiválasztásánál, hogy az adott szituációt azt meg tudja oldani. És az fog történni, hogy egy lakásétterembe mentek, olyan romantikus félrehúzódós. Nem biztos, hogy csúcs szuper a konyha, de azért egy ilyen... A süti az jó! Nagyon fontosnak éreztük azt, hogy a kép mellett erős zenei üzenettel tudjuk ezt átadni, a könnyedségét, a játékosságát, azt, hogy ez egy hétköznapi, de ünnepi pillanat ugyanakkor. Rábukkantunk a Magneutonnak a készleteiben egy mai futós slágerre, Radics Giginek a számára, és olyannyira passzol hozzá ez a dal, hogy ebből a dalból vesszük ki az új szlogent is. Meglepetés! Váratlan ünnep minden héten. Most csak 119 forint. Keresse az újságárusoknál.